Ja, értem. Ó, lehet, hogy nem nyomtam meg ezt. Hát meg kell nyomni még egyszer. Jó. Akkor ez lenne a fürdőszoba. WC 1-be. Ez a nappaliszal ez az ágy kicserélhető. Nappali is konyha egybe. Jó, egy másodperc. Itt van vadő internet, ez a bútorzott van hozzá, csak hogy lássa. Aha. Jó. Ez egyébként kereseti igazolást kér a landlord az egészről? Mi vagyunk? Mi adjuk ki? Ja, ön... Hát mi adjuk. Mi nevünkön van a lakás. Hát mi nevünkön van a lakás, erre kíváncsi. Ja, az önöké a lakás? Mi vagyunk az irodával szerződésben, és mi intézzük a dolgokat. Főbérlők vagyunk, ha így kérdezik. Ja, mi értem. nevünkön van, Mi ez a nevünkön van a lényeg. lakás. Ja, értem. Én azt hittem, hogy egy landlord nevében vannak ők, és akkor... Nem. Az... Mi vagyunk a főbérlők, hosszú távon, minden hosszabbítsuk a szerződést, meg minden, de semmi Értem. meg semmi. Ha bármi gond van, bármilyen géppel szólnak, és akkor azt egyből intézzük. Ja, rendben. De nem lehet, mert mondom, most ez tiszta újonnan lett főszerelve, ezek a gépek tiszta újak, majdnem a mosógép, azt tiszta. Ez látszik, hogy jó állapotban van, szóval nincsen Ez gond. pedig a villanytűzhely, ez ott van a hátsó, itt van a szettingben. Itt nincs is gáz? Itt nincs gáz. Nincs Csak gáz? gáz ott van csak. Aha, Akkor jön értem. be a gáz és kész, központi fűtés. Ja, értem. Mármint a főzés szempontjából gáz, azt nem is lehet beszerelni? Nem lehet, csak villany kizárólag. Aha. A villanytűzhely van rendesen működik. És van egy az a nagy Én épp azt akarom. nincsen. A motorra viszont lehet, hogy van, nem? Az be tud állni Én ide. nekem a motoromat most hozzák otthonról. tudja ide állni, az itt, Lent az autó mellett igen, a kocsi mellett elfér. motor nem. A motor az elfér, az nem gond, itt kocsival nem tud. Jó. Motorral tud parkolni, mert az nem gond. Jó. Mik egyébként a feltételek, szóval kereseti igazolás Nem kell? kell semmi, nekünk kell minden héten a 300 font és kész. Értem. Ebben benne van a rezsi, minden, benne van a Skype, Aha, Skype értem. van, internetje, van telefon, de az vezetékes, az nem kell önöknek, mert Nem. megnyomja a költséget. Szóval minden költség benne Minden van a... önöknek csak egy a lényeg, hetente mindig a megbeszélt időben hozzák a pénzt. Persze, de átutalni tudjuk? Kényelmesebb. Nem szoktunk, mert bejövök, vagy... De én telefonról át tudom utalni egyszerűen az önök bankszámla számára. Ja, értem. Én a KP-s. És hova kell vinni egyébként? Mi Mi jövünk. Szólnak, Lehet hogy úgy mikor- fizetni, hogy akar hetente, 2 Aha. hetente, kifizet egy hónapot. Ja, De értem. ez önöktől múlik, Ja, és vagyis itt- rajtatok múlik, hogy mennyit. Ez a főútra nyílik itt. Azt látom, hogy a főútra nyílik is, hogy ismerős, már jártam egyszer erre, de nem tudtam, hogy ez annyira közel van. És akartam, akkor depozit nem kell? A szerződés, vagy a nyavajában benne van a hirdetésben. Egy hétre. Egy hétre. Egy hét rend, 2 hét depozit. Így van meghirdetve. Így van meghirdetve? Mennyiért is? Már megmondom őszintén ezt a... 300 per 300 hét. Per hét. Gyakorlatilag előre, tehát 900 fontot kell hozni költözésnél. És akkor minden héten a 300 font. Ha szerdán költözik, akkor minden szerdán. Amikor önök És erről egy bérleti szerződést tudunk csinálni még minden, szóval. De nem szoktam. milyen téren Nem kell... szoktam. Az lehet, csak nekünk még viszont jól jön, hogyha van. Mire gondol? De mire gondol? Hát Benefitre? akár Benefetre, hogyha... Az nem jár. az nem jár. Ez pillanat. Benefet nem megy erre. Értem. Jó. Azért kérdezem, azért mondjuk mi is, hogy Benefet nem Persze jó Jó, előre én ezt kell nem- tisztázni ezeket a dolgokat. Én azért kérdezem, mert Benefet nem, egyszerűbb, a hogy tisztázzam. A postai rész, a Postát ide postát lehet azt ide irányítsa, az jön a postát. Jó, hát az nem egy... Jó, hát orvos, de az kell, mert különben nem tud se orvos semmit intézni. Ha nincs postai cím, mi megadjuk önnek a posztkódot, megmondjuk, hogy írunk egy papírt, hogy önök bérelik a lakást, és itt laknak életvitelszerűen, és kész, ennyi. Jó, Minden jó. héten hozzák a pénzt, de benefetet, semmiféle benefetet Jó. nem tudnak követni. Jó, rendben.
És mikortól költözhető? Ez bármikor költözhető, ez önöken múlik. Mondom, én a lányokkal meg kell, hogy beszéljem mindenféle szépen, mert pont azért csinálom a videót, mert ez nekem egyértelműen látják, hogy miről van szó. Természetes, mert nem vaktában. Ameddig valaki nem rakja le a pénzt, addig költözhető, aki lerakja hamarabb a pénzt, az lakja. Egyértelmű, ez mindenkinek. Jó, azért mondom, a hogy pénz... hosszú távon, remélem önök hosszú távon gondolkoznak, mert átlagban mi hosszú távon Hát nekünk vagyunk, is nekünk az a jó. hogyha ugye, folyamatosan van bérelve a lakás, nem pedig cserélődnek az emberek. Értem. Nyilván. Mindenkinek ez a jó. Akik laktak itt laktak 4 hónapot, utána ez elromlott, és addig szerelgették, Ja, mert ilyen nem nagy volt bírták rég, és nem bírták ki a kivárni, kétetet. Pont nem akkor volt ez a nekik hideg. hova szerint. menni. Aztán Ja, értem. És ekkora nagy boiler volt, és kicserélték egy panelt, akkor kivágta a másikat, és mindig leállt. És a végén már inkább azt mondjuk, hogy akkor legyen. Ja, értem. Azt nézem, még azt is felveszem, bocsánat, hogy lépcsőkkel felfele, hogy tisztában legyenek. Hát, ebből nem lesz semmi. Szóval így kell feljönni, így kell lemenni, teljesen lefele, és ott van a kijárat. Max ide tudok parkolni a motorral. Jó, rendben.